Na, Jázika, mit nézel? Annyit viszont, hogy el kell mennem, ahova a király is egyedül jár. Dobok egy jelölt. Fájdalmaim vannak a Krisztián dumájától, Jázi. Igen, mit szólsz te ehhez? Tényleg hús fakítja, amit még látni a környéken. Én soha nem turkálok a Krisztiánnak a telefonjában, soha nem szoktam őt számon kérni, nagyon néha, de az is azért van, mert hogyha úgy érzem, hogy sunyiság van a háttérben, akkor szerintem muszáj, hogy kicsit belekontárkodjak. Szalontai Szilvi, mond neked valamit? Igen, és? Mert? És? A barátom 100 éve. Barátod 100 éve. És mi ez, hogy jó volt? Mind találkoztatok ki valamikor? Vagy ő most hol van? Ki? Szerinted ki? Ez az égő. Mi bajod van? Miért világít a telefon? Kaptál egy üzenetet tőle. Kitől? A Szalontaitól. Te mit vigyorogsz? Mit vigyorogsz, Krisztián? Mi az, hogy jó volt találkozni és folyt köv? Mi bajod van? Mi ez a csókos száj, meg Mi jó bajod volt? van? Miért nem magyarázod meg? Miért ír neked ilyet? Mi bajod van? Most mit röhögcsélsz? Mi ez az üzenet? Add a telefon. Nyugodjál le! Add a telefon. Nyugodjál meg, azt mondtam, Krisztián! Ne. Mi ez, hogy örülök Add a oda- Ne ráncigáljál, mert akkora pofont fogsz kapni mindjárt, hogy leszáll a Persze, fejed. Persze. Mi ez? Már oda Nem a telef- változtat semmit!